Megérkeztem a sziget nevét adó városba, Krikbe. Írásos emlék először 1186-ban említi. A város karizmatikus tagja a Frangepán család volt, melynek a neve a magyar történelemből ismert lehet. Innen irányították birodalmukat. Az egész város egy nagy labirintus, de érdemes körbenézni az óvárosban, rengeteg kincset lehet találni, és hamar végig lehet járni. Egyébként érdekesség, hogy a lakosság folyamatosan növekszik, de hát nem csoda, ugyanis itt a lakosok több mint 3500 órát látják sütni a napot egy évben. A Felsőóvárosban vagyok, ezt a helyszínt a helyiek Kis Vatikának hívják, nem hiába, ugyanis itt találkozik egymással a 13. században épült Szent Ferenc, valamint a Boldogságos Szűz Mária templom. Mindjárt be is megyek az egyikbe. Ez az utca lényegében a budapesti Váci utcának felel meg, annyi különbséggel, hogy ez nem 15 méter széles, hanem csak másfél. Itt mindent lehet kapni, ami szemszájnak ingere, legyen szó mezről, focimezről, sapkáról, kalapról, lehet nyalni fagylalatot. Egy gombóc egyébként nagyjából 3 euróba kerül, ami magyar pénzbe átszámítva 1100 forintnak felel meg, és lehet kapni természetesen giroszt pitában, ami nagyjából 6-7 euróért kapható meg. Főstrandon vagyok itt éppen, egy hétfői napot írunk, és nincsenek túl sokan, úgyhogy kényelmesen el lehet férni, és külön bónusz szerintem, hogy az itteni strandnak a víze az folyamatosan mélyül. Belevettem magamat a tengerbe, úgyhogy szerintem a kisgyermekes családoknak is teljesen ideális lehet. Jól látom, akkor valami kis halacskát találtak, és most keményen megy a harc, hogy vajon ki legyen a napi bevitel és az eledel. Hát igen, ők nem mehetnek be a Lidlbe és az Aldiba vásárolni. Mögöttem látható a Frangepán erőd, az ötszögletű bástya a 15. században a velencei uralom ideje alatt épült, és egyértelműen a tengeri támadások kivédését szolgálta. Annó bent bíróság székelt, a falai 9 méter magasak, hogyha megvásároljuk a belépőjegyet, amely pár euró, akkor fölmehetünk a galéria részébe is. A bástya falán egy Frangepán címer fedezhető fel, amelyen éppen egy oroszlán kenyeret tör, és ez az egyike azoknak az alkotásoknak, amelyek teljesen éppen fennmaradtak. És az a templom, amely folyamatosan vezet minket a labirintusos utcákban, a Szent Quirinius temploma a 12. századból. 3 apszisból áll az épület, és az itt található fehér kövekből építették föl. A templom harangtornyát 4 évszázaddal később a 16. században emelték fel. A tetején trombitáló angyal pedig fából készült eredetileg, de hát az időjárás viszontagságait nem bírta, így később műanyagból készítették el, majd lefestették.
igaz? Na hát ezért megérte gyalogolni. Most itt vagyok Krigtől talán 5-6 kilométerre, kerestem megint egy olyan tengerpartot, ahol nincs a kutyása, és szó szerint ez egy kicsit olyan, mint hogy a Losznak az egyik forgatási helyszíne lenne. Nagyon klassz. Nagyon kell vigyázni, hogy hova lép az ember, mert nagyon kavicsos, relatíve gyorsan mélyül, de minden percét megéri itt eltölteni. Ez ám az élet.